1931-től 2011-ig élt Jánosi Marcell, a magyar számítógépipar egyik legnagyobb, mondhatom azt is, hogy emblematikus egyénisége, és Kovács Győzőt idézve azt is mondhatnánk, hogy a magyar hardwareipar Rubik Ernője. Vagy Rubik Ernője is lehetett volna. Rendkívül izgalmas életpályája van, én azt hiszem, hogy az utókor igazolta őt, és most már a magyar technikatörténet helyén kezeli az életművét, de sok megpróbáltatáson ment ő is keresztül. Budapesti Műszaki Egyetemen tanult gépészmérnökként, majd 1957-től volt a Budapesti Rádiótechnikai Gyár munkatársa, 1960-tól főkonstruktőre. Nagyon hűséges volt ehhez az Óbudán működő céghez, ahol alapvetően magnetofonokat terveztek, magnetofonokat gyártottak. Ő maga is magnótechnikai főkonstruktőr volt, ezért később állami díjat is kapott. Számos nagyon ismert magnetofon fűződik a nevéhez, én egyet emelnék ki, ez a Calypso nevű orsós magnó, ami egy maga korában világszínvonalú, kitűnő minőségű magnó volt, amit az ő tervei alapján gyártottak, de jó pár másik orsós és kazettás magnó is az ő vezetésével készült a Budapesti Rádiótechnikai Gyárban. Emellett 1970-től, a 70-es évektől fogva erősen a számítástechnika felé fordult az érdeklődése. Ez érthető is, hiszen a 60-as évek végétől beszélhetünk Magyarországon számítógép gyártásról, megalakult a keleti országokban az egységes számítógép rendszer, a Videoton cég kezdett el nagyon nagy számban és nagyon jó minőségben számítógépeket gyártani, és emellett több magyar vállalat is úgy érezte, hogy van köze ehhez a szakmához, érdemes ebben a húzóágazatban is megjelennie, ez mind anyagilag, mind presztízs szempontjából fontos lehet, és érdemes akár különböző perifériák gyártásával részt venni a számítógépiparban. A Budapesti Rádiótechnikai Gyár jellegénél fogva és profiljánál fogva mágneses adatrögzítéssel kezdett el elsősorban foglalkozni, ha nem is kizárólag, de azért elsősorban ezzel kapcsolatos adatrögzítők terveit készítette el Jánosi Marcell, hogy a magyarországi iskola számítógépek megjelenése szempontjából fontos elemet emeljünk ki. Elmondhatjuk, hogy a Budapesti Rádiótechnikai Gyár együttműködött a svéd Luxor nevű vállalattal, és a két cég együttműködése jegyében készült el a BRG ABC80 nevű számítógép, a Luxor ABC80 számítógépnek a változata, amely a 70-es, 80-as évek fordulóján 100-as darabszámban, de már a magyar oktatásban is megjelent. Ennek az ABC80 számítógépnek a mágneses adatrögzítőjét, adatmagnóját Jánosi Marcell tervezte. A 70-es évek közepén egy valóban világformáló szabadalmat nyújtott be, a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala őrzi is ezt a szabadalmat. Ez a szabadalom a floppy technikát forradalmasította. A közhiedelemmel vagy közvélekedéssel ellentétben nem Jánosi Marcell találta föl a floppyt. A floppy már létezett, az Egyesült Államokban gyártott floppyk, azaz hajlékony lemezek, azok körülbelül 10 liter helyet foglaltak az akkori számítógépekben, és az akkor 8 inch méretű mágnes lemezek egy papírtokban jelentek meg, és valóban azért is hívták őket hajlékony lemeznek, mert meglehetősen puha, összehajtható anyagból készültek el. Ebből több félreértés is adódott. Én magam is ismertem olyan embert, aki olyan számítástechnikai magazint rendelt, amelynek mágneslemez melléklete volt, és a postás, amikor összehajtotta az újságot és bedobta a postaládába, azzal egy életre tönkre is tette a floppy lemezt. Jánosi Marcell ezeken az anomáliákon kezdett el gondolkodni, és hát mivel magnótechnikai főkonstruktőr volt, pontosan tudta a magnónak az evolúcióját, tudta azt, hogy a mágnes szallagot is egy kompakt kazettában helyezték el, tudomásom szerint a Philips cégnek volt a szabadalma a kompakt kazetta, és talán ez is egy ihlető forrás volt számára ahhoz, hogy benyújtsa a szabadalmat a kazettás mágneslemezre, ezt úgy is hívják, hogy mikrofloppira,
azaz egy központosított maggal ellátott olyan mágneslemezre, amely egy merev tokban foglal helyet. Ez a mágneslemez, ez téglalap alakú volt, 3 coll vagy 3 inch méretű volt. Maga a mágneslemez olvasó, lejátszó egység pedig körülbelül 1 liter helyet foglalt a számítógépben. Tehát maga a berendezés, ami írta, olvasta a mágneslemezeket, ezt úgy hívták, hogy MCD1, BRG MCD1, ez 10 akkora volt, mint az akkori amerikai floppy drive-ok. Viszont nagyjából ugyanazt a kapacitást és ugyanazt a megbízhatóságot tudta nyújtani, mint az amerikai vetélytársai. Tehát mondhatjuk azt, hogy keményen megelőztük az akkori amerikai csúcstechnikát, viszont az akkori meglehetősen bürokratikus budapesti rádiótechnikai gyár nem igazán látott fantáziát ebben a magyar szabadalomban, nem is gondozták magát a szabadalmat sem, és azért se siettek annyira, hogy a elkövetkező 2-3-5 évben ebből egy gyártott termék legyen. Jánosi Marcell nagyon komoly izgalmak árán érte el azt, hogy végül a 80-as évek elején, tehát már egy 5-6 év késéssel legyártották ezt az MCD1-et, és egy viszonylag kis széria lett belőle, amelynek a megmaradt példányai azok ma már a magángyűjtőknek a aranyértékű nagy emlékeik. Hogy miért lett téglalap alakú a floppy, arról maga Jánosi Marcell mesélt nekem, aki azt mondta, hogy azért csinálta téglalap alakúra, hogy a mellényzsebében elférjen, onnan elegánsan elő tudja venni ezt az adattárolót. Nem kisebb személyiség tárgyalt Magyarországon a mikrofloppyról, mint Jack Tramiel, a Commodore nevű legendás és hát akkor elképesztő piaci részesedéssel rendelkező házi számítógépgyárnak az alapító igazgatója, aki külön repülővel jött el Magyarországra, hogy a budapesti rádiótechnikai gyárat meggyőzze arról, hogy licenc termékként a Commodore is gyárthassa ezt az MCD1-et. A BRG vállalat akkori vezérigazgatója más irányú elfoglaltságaira hivatkozva jelesül 3. kerületi pártbizottsági ülésen volt elfoglaltsága, nem fogadta a Commodore-nak a vezérigazgatóját. Tehát ez azt hiszem, hogy elég jellemző arra a cégre, amelyik a buborék memóriában látta a jövőt, és a floppyról úgy gondolta, hogy az egy zsákutca, ami úgyis 1-2 év alatt kifut.